Negyedik ének. Fut, fárad az ember, és kap ez világon, véli, hogy állandó boldogságot adjon. Nem hiszi, tövébül szerencse szakadjon, markában, s kis édesért 100 ürmet adjon. Ki gyakran szerencsétlenség messzi kerül, valaha ő rá is nagy usurával dűl. Mentül nagyobb hegyen forgó szerencse ül, annál nagyobb kárral és sebességgel dűl. Örül a szerencse ember esésében, azért ő elveszi, teszi csak nem égben, hogy gyönyörködhessék nagyobb esésében, mint juhász kűsziklán künek görgésében. Én ti néktek példát messziről nem adok, noha mennyi hajam van, annyit adhatok. Mehmed basa esetét jól hallottátok, ült magasan, s bízott, de lá, lehanyatlott. Boldog az, ki jóban el nem bízza magát, de kész szűvel várja szerencseforgását. Mind jón, mind gonoszon álhatatlanságát, látjuk szerencsének sokféle játékját. Ihon most Drininek jó szerencséje van, de még ő rajta is ennek hatalma van. Ma az törökön nagy győzedelme van, holnap vitéz fejét meglátjuk karófán. Örülsz, Zrini Miklós, törököt megveréd, nem sokáig talán nagy áron megvennéd, hogy ne láttad volna az basát, Mehmetet, mert halált és romlást csak ez hoz te néked. De nékem nem szabad ilyeneket szólnom, mert az ő szent lelke Istennél van, tudom. Hogy Szigetvárában meghal, tudta, tudom. Azért el nem bízta magát, én gondolom. Mert álhatatlan szerencse ajándékját nem más szűvel vette, mint egy piros almát. Az, kit bánat nélkül mindjárt visszaadhat, avagy ha nem ád is, tudja, hogy megrothad. De talán históriánkból mi kiléptünk, és Sziget veszéséről elfeledkeztünk. Úgy tetszik, terhünket avval könnyebbítjük, ha arról szólhatunk, kiben van sok részünk. Szerencse én velem is gyakorta mulat, mind édeset, keserűt mutat egyaránt. Mulasson bár velem, annyit nem tréfálhat, hogy jól ne esmérjem álhatatlan voltát. Azonban a szép nap ő szép harmatjával, vedámítá világot ékes voltával. Az éjjelt elűzé szép pirosságával, mindennek fényt ada sok különb látattal. Sok hangas trombita akkor megrivada, sok harangszavú dob tombolva robbana. Kiki immár fölült jó vitézlovára, az gyalog rendben áll vitézek módjára. Fölült már Zrini is, áll az sereg előtt. Sisakján szép struccol vér haragos szellőt, melyét födözi vas és ád néki erőt, kezében nagy dárda, s így szól sereg előtt. Kit vártunk Istentül, és szűbül kívántunk, ihon jó vitézek, most megadta látnunk. Ihon ellenségünkön jár az mi lábunk, látjátok, Istennek irgalma van rajtunk. Vegyük ezt őtőle nagy háládó szűvvel, szolgáljunk is ő néki minden erőnkkel. Most az, mit cselekednünk hagyott ezekkel, megengedi talán nagyobb ellenséggel. Mi holt társainkat is itten ne hagyjuk, de érdemök szerint mi temetést adjunk, mert ez lesz nekik utolsó ajándékunk, ilyen jótétünkért Istentől áldatunk. Cserejpál testét ottan lóra tévék, aztán az többit is földről, mint felvévék. Kétszer 20 voltanak megholt vitéztestek, ezeket fölvévék keresztény vitézek. Vitéz farkasicsot tévék lektikában, mert még nem holt vala iszonyú csapásban, de ő csak alig élt, mert feje csontjában nincs talán egy is, ki volna épp voltában. A seregek között ezek hordoztanak, rokon is társai körülöttek vannak. Szép vitézszókkal sebeseket bíztatják, kötözik sebeit, szánják és óhajtják. De mindezek előtt megyen 200 lovas, mindenik fegyveres és mindenik tollas. Fénylik mindenkinél páncér, sisak, skarvas, mindeniknek hátán egy haragos farkas. Nem volt egyiknek is kopjája az harcon, mert inkább hordozott karabint oldalon. Most kopját kezében tart, és kopjavason mindenik török fej ráütve vagyon.
200 gyalogosztán ezeket követi. Minden maga rabját mellette vezeti. Van kecse mindenen, deli tekinteti, vélnéd lába földet, hogy nem is illeti. Hat török agának hat lovas az fejét hordozván nagy kopján gyalog után léptet. Ezek után viszik az Rézmán fegyverét, Basa kihájáét és Mehmed basáét. Három pár duc bőrös hadnagy megy azután, azt a három fejet viszik magas kópján. Jön pécsi olajbég maga ezek után, látod, hogy haraggal ül most is ló hátán. Aztán 13 török zászló mégyen, eztet 13 viszi gyaloglegény. Aztán az dondár is jön rendelt seregben, lobognak a zászlók, vannak nagy örömben. 20 nagynyakú teve megyen sereg után, az basa sátorát hordozzák az hátán. Van 40 összvér is, és bial 260. Ez mind nyereség volt az siklósi pusztán. Mikor Szigetvárhoz közel érkezének, akkor mind megállnak az rendelt seregek. Együtt hálát adván az élő Istennek, háromszor szent nevét hanggal kiálták meg. Zríni vitéz lovárul ottan leszálla, az főhadnagyokkal szent házban ballaga, ott az nagy Istennek sok hálákat ada, mert eztet Istennek ő tulajdonítá. A szentegyház előtt gyalogpuska ropog, az bástyán sok ágyú iszonyúan durrog, füst, kiáltás együtt magas égben forog, talán az égben is hallják ezt, angyalok. A szentegyház előtt egy déván szőnyegre az vitéz holtestek rendel vannak téve. Meglátá Józríni az, mikor kijüve, így szólla ő nekik ő keserül szüve. Micsoda áldással dícsérjelek tiktek, ó, keresztény módra megholt vitéztestek! Mi édes hazánkért elfogyott éltetek, minket dicsősített ti vitéz véretek. Szűbül kívánhatom, köztetek fekünném, ti szerencséteket, hogy ne irigyleném. Mert ültök Istennek ti mastan jobb kezén, légyen hát véletek, Isten mind örökkén. Talán az az Isten, kinél vigadtok most, hosszabb útat hagyott nékem és próbálást. Hiszem, nem sokáig ezt testem unalmast, itt hagyom, s meglátjuk mennyországban egymást. Így Józríni holt szolgáitól búcsúzék, hadnagyival együtt az várban bélépék. Ottan elejben fia György viteték, melynek az atyától így szép szó adaték. Tanulj, fiam, tőlem isteni félelmet, tanulj fáradtságot s kemény vitéséget, mert kell te néked is követned engemet, sokat járnod, s fáradnod, verítékezned. Azonban nagy asztalok megvettetének, Zríni gróffal vitézek ott leülének, vitéz olajbéget is abból böcsüllének. Zríni vitézeket, mint jó szűvel tartja, kire köszön jó bort aranyas kupába, dicsérvén viselte, hogy jól magát harcba, kit szóval apolgat, megajándékozván. De mihént jóbor fejeket melegété, kiki gondolatját mindent félretévé. Némely horvát dávorit nagy torokkal kezdé, némely hajdú táncot fegyverrel szögdöse. Ki dicséri lovát, ki erős fegyverét, ki társát, ki magát, ki nyert nyereségét. Mindnyájan peniglen urok vitészségét, fönnszóval kiáltják, és dicsérik őtet. Csak maga olajbék szomorú szűvel ül, bánatos gondokban feje csak nem őszül. Sok vitéz szók között csak az ő szűve hűl, néha nagy bánatjában csak el nem merül. Így nagy szomorúságát Zríni, hogy látá, vitéz Ibrahimot így szóval szólétá. Lágyíts meg bánatot, vitéz, ne bánkódjál! Mostan te mi velünk bátran egyél, így áll. Az, mely Isten téged most rabságra adott, módot szabadulásodban magánál hagyott. Nincsen szomorúságodra néked okod, hogy most a szerencse veled így mulatott. Mindent cselekedtél, ki tűled lehetett, Isten akaratját mássá nem tehetted. Nem úgy, mint rabomat tartlak én tégedet,
de mint magától jött vitéz vendégemet. Felel Bég Zrininek, s szemében bátran néz. Ó, nagy hírű, nagyobb vitézségű vitéz, mely meggyőzetettekre kegyelemmel néz. Örülök, idehozott szerencse szélvész. Miért szégyenleném nálad rabságomat, ha te röszketteted török birodalmat? Ha te megcsorbítod mi fényes hódunkat, azoknak legnagyobb része vagyok én hát. Vitézségemmel is soha nem kérködöm, mert egyedül vitéz mindenható Isten. Csak alázatosan nagyságodat kérem, hogy ilyen raboddal jó kegyelmet tégyen. Hat mázsa ezüstet váltságomért adok. Úrnak való lovat néked hatot hozok. Vettüllem jó neven, kit jó szűvel adok. Értékemet ennél, mert többet nem tudok. Nem kell nékem pénzed, így feled, Zrini bán. Aranyom ezüsten, mert én nékem több van. Hanem törökök közt egy vitéz szolgámban, annak szabadulását én szűrem kíván. A szolgámat híják Radován vajdának, vitézségen kívül semmilyen nincs annak. Higgyed, de hallottam, és az ő sarcának nem tesz száma annyit, mint ajánlásodnak. Eztet szabadíts meg, aztán menté tészlek. Itten megcsókolá Bég kezét Zrininek, mert engedett az úr méltó kérésének, érte rabok minnyájan lének kezesek. Azonban az gyors hír szárnyára fölkele, sebesebben szélnél s madárnál röpüle. Hír, melynél nincs gonoszb, s mely hamarébb nőne, az mely futásában nagyobb erőt venne. Valamerre mégyen az basa veszését ezer trombitával hirdeti elvesztét. Nem nyugovék, míg nem tölté császár fülét, ama nagy császárét, szultán Szulimánét. Szokása szerint is hamisan hirdeté, hogy török várakat török mind elveszte, és hogy Gújlirgi basát Zrini megverte. Harcról egy sem szaladott, mind megölette. Császár íros hírben igen megütközött, mert halván ezeket ugyan felejtkezett, de tétteti magát, hogy ő nem félem lett, és az basák előtt mutat bátor szüvet. Nem hiszi basának derekas veszését, ítélvén Mehmetnek mondhatatlan eszét, de hamar kiveté szüvéből kétségét, mert sebes iszlán hozzá bizonyos hírét. Harcról csak aliglan Siklóstúl szaladott, hozott magával is derék bizonyságot, mert hegyes kopjavas hátában maradott, fején két seb. Iszlán császárnak így szólott. Uram, ki óceánum tenger vizével határoztatod nevedet és az egekkel, kívánnám, hogy hozzád jöhetnék jobb hírrel, hogy sem azt kit kell hoznom kételenséggel. Tajjel éri Mehmet, azt a vitézbasád akarván próbálni időtlenül próbát, Siklósnál megszállította volt táborát, s elveszté azt, vitéz fiát is, és magát. Az Zrini kardja ezt mind megemésztette. Nem vélem, közülünk sok elkerülhette, de végvárakban is oly ijedést vete, csak nem pusztán vagyon némely körüllette. Én magam csak alig, és futva szaladtam, bizonnyal az basát s fiát halva láttam. Pécsi olajbéget kaurkézben hattam. Mindet megemésztett az kaurkard, uram. Császár összehívá mindjárt vezéreket, mihent bizonyosan érte így híreket, van nekik. Mi máshun néztünk ellenséget, addig az horvát bán nézd, miként ront minket. Mindnyájan csúfságra bizony méltók volnánk, ha ezt mi Zrininek mastan elhallgatnánk. Most kezünkben vagyon mi büntetőpálcánk. Hagyjuk békét ártatlan egervárának. Ó, mely nagy büntetést fogok rajtad venni, miképpen fogtok véretekkel fizetni. Te legelőször, vakmerő horvát Zrini, fejeddel tajelérit fogod fizetni. Azért én basáim, mindjárt az hadakat visszahívassátok, azt, kik sebes Dunát én parancsolatomból általúztatták. Mindjárt vissza zászlókat hozzám fordítsák. Szokolovics Mehmetnek megparancsolá, ez legfőebb s kedvesebb vezére vala, hogy Kadaliskernek ezer juhat adna, ő Isten nevében Sasoknak osztaná.
Ezer juhat vágat a puszta mezőben, kadelisker, s egyet sem hagy a bőrében. Ez vala szultánnál igen böcsületben, mert vala ő főpap és érsek hitekben. Száll a sok sas földre, s az barmot ellepé, rút horgas orrokkal azt szaggatni kezdé. Szántalan sok holló kákog mindenfelé, tolvaj kánya, lopó héja van keverve. De csodát én tinéktek mondok ezennel, ihon jön egy nagy sas haragos körmével, hasonlít ördögöt feketeségével, bialt nagyságával, s rettenetességgel. Háromszor kerülé szárnyon az juhokat, szárnyait mozgatván, mint gája vitorlát, végre aláfordítá sebes sugárát, elkergeté, űzé mind az madarakat. Mikor már egy sem volt, akkor ő leszálla. Az sok dök között kegyetlenül sétálla, de ő egyiket is meg nem kóstolá, de egy sötét főhőben eltűnik vala. Kadelisker ezen igen megijedett. Tudja, jövendője ennek nem jó lehet. Így szólítá meg Szokolovics Mehmetet. Hajts meg, uram, hajts meg szómra te füledet. Noha néked nékem sokat nem kell szólnom, mert ezt az jövendőt által érted, tudom. Menésünket szigetre én nem javallom, mert madarak által Isten tiltja. Látom, látád, saskesellő, mint őzé aprókat, de még az sem bántá az nyúzott juhokat. Bizony, ez jelenti az császár haragját miránk, hogy meg nem veheti sziget várát. Űzni fog bennünket erővel ostromnak, fogunk futni előtte, mint hollók sasnak. Magának sem mondhatok jót az császárnak, mert elvesztünk ködben röpülését sasnak. Mikor Egervárra Hamaliát hántunk, úgy mutatta, valamint kívántunk magunk, Egervárban ülni fog az mi császárunk, magunk is szerencsésen mindnyájan járunk. Mindezeken nem ijedt az nagy Szulimán, mutat bátor orcát Mehmetnek sátorban. Szűvében nem tudom, ha mind szájával van, de bal jövendőket nevet megguggolván. Mi úgy cselekedjünk, mondta az Mehmetnek, mint tudunk legjobban, s mit vitéz emberek. Többit akaratjára hagyjuk Istennek, ételen madarak minket nem ijesztnek. De mi számunkra jobb jövendő nem lehet. Tudd, é vitéz szolgám, Szokolovics Mehmet, miért az sok madár az dögbe nem evett? Vár keresztény testbül, mert hamar jobb étket. Holnap, ha Isten egészségünket adja, légyen készen mindennek nyerekben lova. Induljon Istennek szerető tábora, vagyon Mahometnek Mireánk nagy gondja. Elnyugvég a szép nap csendesen azonban, és nem igen sokára lén éjfél tájban. Ilyen nagy történet esék az táborban, két feneló megszabadult egy sátorban. Kifutának sátorból nagy harcolással, sátorköteleket szaggatnak rúgással, tipornak már mindent nehéz vaslábokkal, az egész tábort fölfutnak gyorsasággal. Kinek fejét nyomják fekve, kinek hasát, rászaggatják, döntik kire az sátorát, ki jajgat, ki fegyvert kap, disztatja társát, mindnyájan gondolják Kaur csalárdságát. Nem tudom, melyik tűl egy szózat kijöve. Ha most Bán Zrínyi Miklós jelen lehetne, hitemre mindnyájunkat összvekeverne. Az Isten ne adja, hogy Zrínyi itt lenne. Iszkender talizmán hallá Zrínyi nevét, nem hallá szomszédnak az többi beszédét. Véli bizonyosnak Zrínyi ott lételét. Fut, bújik mindenütt, nem tarthatja szüvét. Kiállt török barát. Zrínyi rajtunk vagyon, láttam szemeimmel, bár minden szaladjon. Fut, az ki ezt hallja, kevés ki maradjon, az ki bátorsággal szabjához ragadjon. Fölzöndült az tábor, mindenfelől futnak, némelyek egymás közt igen vagdalkoznak. Esmeretlen népek, ha összvetalálnak, kiki magatársát alítja Kaurnak. Az ki Kaurt kiált, ottan fejét veszik, mert bizonnyal Kaurnak őtet ítélik. Rettentő kiáltással tábor megtelik, embert, lovat, sátort magok közt keverik. Már Murtazán basa kiment az táborból, hogy megnézze, lássa, történt ez mi okból.
Vannak 30 százan, ezek mind lovasul. Kiküldetnek Szokolovics basátul. De már Aigas basa, cirkasok hadnagya, mivel rend rajta volt, tábort körüljárja. Volt 1300 azó jó lovassa, mikor sötétségben Murtazánt meglátá. Véli, hogy ez légyen a Skáur csoportja. Kevés bátor szóval vitézit biztatja. Az maga csoportját törökre indítja. Nem kérdez, nem is szól, csak haraggal vágja. Nagy erős dárdával sokat földre vere, mert neki mindenik ez esmeretlenje. De nem állhat Aigasnak senki ellene. Erős ő maga is, s van vitéz serege. Szalad az Murtazán vissza mind népestül, szalad nagy serege, nagy dicséretlenül. Aigas az Murtazánt eléri népestül, nézi, véli, légyen hadnagy Káur közül. Buzogánnyal Murtazánt erősen üté, akaratja ellen az földre teríté, de nem bántja, tűle, hogy nyelvet vehetne, kötözve egy tűzhöz sietve viteté. Így zöndülést halván a Szulimán császár, számtalan lovassal a tábor között jár. Vagyon körülötte sok jó puskás jancsár. Nézi, honnan lehet köztök így zúrzavar. Zénitől nem fél, mert tudja bizonnyal, madár sem jöhetne így hamar szárnyával. Azért mindent biztat az, kit futva talál, végre csöndesedvén egy kis tűznél megáll. Hát ihon Murtazánt hozza Aigas basa, hogy megnézné tűznél, ki légyen, akarja. Szerencsére találtottan az császárra, messziről esmervén császárt, néki szólla. Ím hatalmas császár, Zrínit hozom néked, egy botütésemnek eztet köszönheted. De Murtazán kiált, hát ne bánts engemet, török vagyok én is, esmérlek tégedet. Igaz, Murtazánnak nézi bátran szemét, mondd, bizony nem érdemled ezt török nevet. Íszókkal oldozá megkötözött kezét, nem meri Murtazán felemelni szemét. Ott Aigas császárnak mint járt megbeszélé. Murtazán mint futott, és miként kötözé. Az törökökben is, hogy sokat levere, mert nem tudják vala az jelt, s nem esméri. Vitéz Aigas nagy tisztességben marada, de Murtazán, mivel szégyennel szalada, az vitézek előtt vala gyalázatban. Császár visszatére csendesült táborban. Török 3000 elveszté életét, mert Aigas 1000-et vága Murtazánét. Ki maga futásban szakasztotta fejét, kinek puska szaggatta mellyét és fejét. Elég nagy gondja volt az vitéz basáknak, és még magának is az okos császárnak, hogy az fölzöndült népet lecsillapítsák, ám nehezen, későre megcsillapíták.